Jürgen Hacke egy német név, amelynek említése összefonódik a rendszerváltozás utáni időszak szekszárdi ipari cég alapításával. Egy név, amelyre több mint 200 szekszárdi, illetve környékbeli család tisztelettel emlékezik. Igen, a 90-es évek közepén a repülősport szerelmeseként Magyarországra, egész pontosan az Őcsöny repülőtérre érkezik az említett úr. Hobbija a vitorlázó repülés okán gyorsan barátokra tesz szert a magánemberként autóipari beszállító üzem tulajdonos Jürgen Hacke. És az elhíresült reptéri szórakozóhelyen, a pubban, az izobárban lefolytatott kvaterkázások végeredménye immáron szekszárdi ipartörténeti jelentőségűvé vált. Először nem másút, mint az Őcsönyi repülőtér egyik erre alkalmas hangárjában megalakult 4-5 dolgozóval a Jürgen Hacke Magyarország Kft. Jogelődje. A lelkes minicsoport a legkülönbözőbb automárkákhoz állít elő a világító berendezések működéséhez szükséges kábeleket. 98. január 2-át mutatott ekkor a naptár, és egy év elteltével már elkerülhetetlenné vált a telephelyválasztás, a korszerű ipari üzem létrehozása a tulajdonos részéről. A Korsófölde utcában az új ipartelepen talált otthonra a mindmáig bérmunkát végző, ma már közel 300 embert foglalkoztató német autóipari beszállító szekszárdi leányvállalta. Ezt a gyárat annyira magunkénak éreztük, hogy ezt mi csináltuk. Amikor 98. január 2-án az első 5 ember bement, akkor mi ugyanúgy bementünk velük a csarnokba, és ugyanúgy megnéztük az eszközöket, a termékeket, hogy mit fognak ők csinálni, és gyakorlatilag velük csináltuk az első időkben. Jürgen Hacke úr mindig megmutatta, mindig beült az emberek közé, amikor még 5-en voltak a termelők, és ő megmutatta, megcsinálta, és utána csinálták az emberek. Aztán természetesen, ahogy az idők haladtak előre, és egyre többen lettünk, akkor már ezt a munkatársaim vették át, de nagyon sok mindent nekünk is ő saját maga mutatott meg, hogy mit, hogyan szeretne. Egy újabb komoly autóipari beszállító vetette meg a lábát Szekszárdon, nem kevésbé segítve a foglalkoztatási gondokat, az ipar még markánsabb megjelenését a Tolnai megyeszékhelyen. A Jürgen Hacke már az első években roppant dinamikusan fejlődött, ami nem csak a termelés volumenének növekedéséről, hanem az alaptőke és a foglalkoztatás emelkedéséről is tetten érhető volt. Gyorsan elérték, majd meg is haladták a 200-as dolgozói létszámot. Az árbevétel a kezdeti évi 56 millióról szép lassan több 100 milliós lett. Így érkeztek el 2005-ig, amikor megtört a lendület. Az autóipart nagyon erősen érintő világgazdasági válság, a német anyacég megrendeléseinek visszaesése a Korsófölde utcában is bizony negatívan csapódott le. Új helyzet, új kihívások. Mindez elkerülhetetlen leépítéseket vont maga után, miközben meg kellett tanulni még hatékonyabban, még költségkímélőbben dolgozni, mert ez időtájt valóban drámaivá vált a helyzet. Nem kevesebb, mint az üzem magyarországi fennmaradása volt a tét. Ez időtájt került a cég élére a korábbi igazgató Somogyvári Imre nyugdíjba vonulása után a vegyészmérnök végzettségű, komoly gazdasági és vezetői tapasztalatokkal érkező Füredi István, akitől a fájdalmas döntések meghozatala mellett további hatékonyságnövelési intézkedéseket várt a menedzsment. Az új direktor, nagy tapasztalatok ide vagy amoda, cseppet sem volt ekkor irigylésre méltó helyzetben. A legfontosabb feladatunk az volt, hogy a költségeket olyan minimális szintre szorítsuk, amivel a cég továbbélése biztosított. Megrendelésállományunk radikálisan csökkent, és ehhez kellett bármennyire fájdalmasan igazítani a létszámot. Azon kívül dolgozóink maximálisan támogattak engem, gondolok itt a középvezetőkre és a munkásokra is, mert ő nélkülük ez nem sikerült volna. Mindenki megértette ennek a szükségességét. Az úgynevezett német mentalitás, az ottani munkafegyelem, a vele összefüggő teljesítménynorma átvétele több iparág számos hazai leányvállalatánál nem volt zökkenőmentes a rendszerváltozás után a nyugati tőke megjelenésekor Magyarországon. A Jürgen Hacke Szekszárd, ha úgy tetszik, ebben a kényes kérdésben is igyekezett elébe menni a dolgoknak. Egy magyar dolgozó nem tudhatott a gyárról, annak működéséről annyit, mint egy német, aki ebbe beleszületik. De az nem igaz, hogy amit a német csinál, csak az a jó, amit pedig egy magyar, az eleve rossz. Mi nem akartunk semmit csak úgy ráerőltetni a magyar munkavállalókra. Leültünk a leginkább érintettekkel, és kidolgoztunk a munka mennyisége, minősége témájában egy közös stratégiát, ami szerintem mind a mai napig működik a szekszárdi üzemben.
A 2006-2007-es krízis időszakban, amikor a rendelések drasztikusan visszaestek, el kellett dönteniük, vagy a romániai üzemet, vagy a magyarországit, a Szexárdit zárják be. Mi döntött a szexárdi leányvállalat megmaradása mellett? Für das deutsche Management Nyilván számított az érzelmi mozzanat, személyes kapcsolat is, hogy cégünk alapító tulajdonosa Bernhard Jürgenhake úr nagyon kötődött Szexárdhoz, ezáltal Magyarországhoz, ahol barátokra lelt, és itt hozott létre először üzemet. De igazán a munkafegyelem, az itteni dolgozók hozzáállása, mentalitása és a két üzem menedzsmentjében, annak vezetési színvonalában a magyar cég javára eldőlő különbség számított, miután nem volt kérdés, Romániában szüntettük meg a termelést. Abból kellett kiindulni, hogy igen, mi képesek vagyunk, meg tudjuk csinálni lehető legjobb tudásunk szerint, és ez meg is hozta a gyümölcsét. Az anyavállalattal kapcsolatunk töretlenül fejlődött, és kölcsönös bizalmon alapul a mai napig is. Hát ez röviden, tehát a technológiai fejlesztések mellett nagyon sokat számított a dolgozóink mentalitásának a megváltozása és fejlődése. Kicsit jobban igazodtunk a Németországban megszokott munkafegyelemhez. Fluktuáció volt, van, lesz is a közelebbi és a távolabbi jövőben is. Ez persze egy állandóan létező kihívás a mindenkori vezetés számára. Marad-e a nívó, képesek lesznek-e magasabb hozzáadott értéket megkövetelő termékek előállítására is, ha az követelményként jelentkezik. Olyan nagy fluktuáció nálunk soha nem volt, ami veszélyeztette volna a termékeink minőségét. Ugyanis a törzsgárda, mondhatom már így, megbecsült tagjai a legnehezebb időkben is kitartottak a vállalatunk mellett, és az ő szaktudásuk az biztosíték volt arra, hogy minőségi problémáink ne növekedjenek, illetve csökkenjenek. És hát a fluktuációt így tudtuk végül is, a mindenkori fluktuációt a mai napig is így ki tudjuk védeni ennek a káros hatását azzal, hogy nagyon nagy szaktudású, szorgalmas törzsgárdával rendelkezünk. Ezek egyike Pataki Rita, a gyártósori szerelő, aki az üzem indulásakor éppen munkát keresett. Ha egy mód van rá, az addigiakhoz képest valami mást, jobbat, legfőképpen izgalmasabbat. Már a gyár látványa az első bemutató látogatás megfogta a cég időrendben 22. dolgozóját. Én úgy kihívásnak vettem. Engem az köt le, hogyha olyan terméket csinálok, ami több vezetékből áll, több munkafolyamata van, és akkor úgy mindent úgy végigcsinálni, és akkor végén megállapítani, hogy igen, minden rajta van, és jó mehet, küldhetik ki a megrendelt céghez az anyagot, mert az lekötött, ami nehezebb. Először is megmondja a műszakvezető, hogy mit kell csinálnunk, de most már vagyunk annyira önállóak, hogy szinte tudjuk is, hogy mit kell csinálnunk. Van papírunk, ami a termelést vezeti, hogy melyik nap mivel kezdjük a munkát, és aztán dolgozunk. Ami kell anyag, azt kérünk, azt jelezzük, hogy kell, megcsinálják, és dolgozunk. Egyéb iránt nem titok, a mindenkori minimálbér és teljesítményfüggő mozgóbérből áll össze a dolgozók havi keresete. Okkal büszke arra a cégvezetés, hogy az elmúlt 15 évben minden körülmények között hiánytalanul megkapta valamennyi dolgozó a fizetését, ami magyarországi viszonylatban aligha nevezhető általánosnak. Az egzisztenciális biztonság bizony fontos szemponttá vált minden itt dolgozónál, amikor a jövő kerül szóba. Ez nagyon fontos számomra, hogy tudom, hogy hó elején mindig meg lesz a fizetésem. Biztosítják a munkát is, mindig van dolgunk, mindig kell mit csinálni. Én elégedett vagyok a főnökséggel is, nem állnak örökké ott a hátam mögött, és mondják, hogy még, mert tudják, hogy megcsináljuk. Aztán hát úgy visszatérnék tényleg, ugye a tisztaság is fontos a számomra, az is jó dolognak tartom. Úgy tudom, hogy lesznek új termékek is, amiket fogunk csinálni, és hát remélem, hogy majd megtanulom meg. A hűség, a hozzáértés,
az alkalmazkodó készség a Jürgen Hakénél is kamatozik. Karaszíné Drinóci Tímea minőségi munkatársként kezdte még 1999-ben a munkát. Meósként már ismernie kellett azokat a munkafolyamatokat, amin az előkészítéstől a végtermék állapotáig végigmegy a kábel, helyére kerülnek a szükséges szálak, drótok, erezetek. Megtanult például krimpelni, zsugorítani, ónozni és természetesen összeszerelni is. Az élet, pontosabban a cég érdeke aztán úgy hozta, hogy fölkerült az emeletre. Előbb a készárukönyvelésen, majd a logisztikán dolgozott, az újabb képesítés megszerzése után ma már a cég általános gazdasági ügyintézője. Úgy érzem azért így a visszajelzésekből, hogy szeretnek a dolgozók, és azért elismerik a munkánkat is, tehát erre azért nem egy példa volt már, hogy megnyilvánították a dolgozók, hogy igen, nagyon örülnek neki, hogy mi itt vagyunk, és azért sok mindent megpróbálunk a dolgozók fele az ügyvezetés részéről kiharcolni, hogy minél jobban érezzék itt magukat a dolgozók, úgy érezzék, hogy ők is meg vannak azért becsülve. Persze ugye ez anyagi kereteket jelent, tehát nem lehet mindent, de amit csak lehet, azért azt kiharcoljuk a dolgozók részére, és úgy érezzük, hogy ezáltal igen, tehát amit mondunk, azt elfogadják és elismerik. Mi nem csak azt az oldalt látjuk, hogy igen, ennyit kaptam a kezembe, ugye ennyit kerestem, hanem mi látjuk azt is, hogy ennek azért mennyi vonzata van, tehát mi minden mást kell kifizetni. Ez mellett azért próbáljuk meg azt a lehetőséget megkeresni, hogy jusson is, ugye megmaradjon is. Tehát azért az ügyvezetés részére se legyen az akkora teher, hogy ezt ugye, főleg ugye abból a szempontból, hogy mi bérmunkás cég vagyunk, ugye így nehéz azért sok mindent kiharcolni, mert a megrendelés nem tőlünk jön, nem mi állítjuk elő, ezt a német partnertől kapjuk, és ugye nekünk akkor van bevételünk, ha ők jól dolgoznak, úgymond. Persze természetesen az is kell, hogy mi jól dolgozzunk, hogy elfogadják ezeket a termékeket, és ha ez így megy, ahogy ideig volt, akkor reménykedünk benne, hogy megtartjuk ezt a létszámot, és inkább csak gyarapodjunk, mint hogy fogyjunk. Eddig jellemzően gyarapodásról, a válságból való gyors kilábalásról beszélhetünk a Jürgen Hake Magyarország Kft. Esetében. De 2009 újabb mérföldkő a másfél évtizedes sikertörténetben. Ettől az évtől kezdve az árbevétel évi 25%-os növekedést mutat, így 2011-ben már 840 milliós árbevételt könyvelhetnek el. A világ számos országában jelen vannak a szekszárdi üzemben közel 300 dolgozó által naponta 3 műszakban előállított termékek. Közvetlenül szállítunk a környező országokba, Szlovákiába, Csehországba, Szlovéniába, Romániába, Olaszországba, de közvetve Németországon keresztül szállítunk még Mexikóba, a távol-keletre is, gyakorlatilag rengeteg sok országot fölölel. A tízezres, százezres, olykor milliós tételű készáru rengetegben egyetlen kábel sem lehet valahol csak egy kicsit is hibás. Rágondolni is rossz, ha történetesen egy Audi 6-osban autópályán 200 km/s sebességnél hirtelenjében meghibásodik a világító berendezést működtető kábel, dramatizálta a felelősséget Somogyvári Balázs termelésvezető az ünnepi percekben rögtönzött üzemlátogatás során. Nagyon fontos, hogy nagyon jó kapcsolatunk legyen a vevőkkel, napi kapcsolatot tartunk, és igyekszünk mindig a vevőinknek az igényét maximálisan kielégíteni. Ez minőségbe, pontosságba, mennyiségbe, gyakorlatilag nálunk egy szemlélet, a vevő az úr. Nekünk meg kell felelni a vevő kihívásainak, és igyekszünk is megfelelni, és azt hiszem, hogy talán így tudjuk megtartani a vevőinket. Ebben, sőt a vevőkör bővítésében továbbra is bíznak a Jürgen Hake tulajdonosai, a németországi cégvezetés. André Russ vezetőmenedzser elmondta, az autóipar élénkülése nem jár együtt még a megrendelések automatikus növekedésével, azért mostanság nagyon is meg kell küzdeni a piacon. Mint ahogy azért nap mint nap tette hozzá, hogy az a helyzet, ami 2009-től örvendetes módon jellemző a Jürgen Hake Magyarország Kft-t, mint az egész cégcsoportot meghatározó egységét, az belátható időre stabilizálódjon. Ehhez mindenképpen újabb partnerek megnyerésére van szükség. Többek között erre kocintottak a német és a magyar vezetők valamennyi dolgozó jelenlétében a cég történetében az első nagyszabású közös összejövetelen, a szekszárdi telephelyen megtartott nagysátras másfél évtizedes jubileumi ünnepségen 2012. október 5-én pénteken egy szép koraőszi estébe hajló délutánon. Amikor egy kis időre odabent elhallgattak a gépsorok.